Hi guys! A karácsonyi szünet alatt két videóval is készültem nektek, az egyik ez, tehát az angol kérdőmondatok felépítésével fogunk most foglalkozni. Remélem, hogy mindenkinek jól telt a szünet. Ettetek, ittatok, buliztatok sokat. Nézzük meg akkor az első képet. Hát ezt már régóta használom igazából. Nem tudom, hogy láttatok-e már ilyet. Hogy egy ilyen kis háromszögbe vagy piramis alakba szoktam felrajzolni az angol kérdőmondatok felépítését. Szerintem így könnyen megegyezni, hogyha valamilyen formához tudjátok kötni, vagy tudjátok vizualizálni. Az első mindig, viszont ezt hozzáteszem, hogy opcionális a kérdőszó az angol mondatban, kérdőmondatban, tehát ez nem kötelező eleme. A kötelező elem az a segédige, az alany és az állítmány, vagy ige, kinek hogy tetszik. Ez a három, ez mindig kötelező elem, és akkor ezek után a tárgy, a többi, és végül a hely és az idő határozó. Próbáltam egy olyan példát hozni, amiben mindegyik mondat rész szerepel. Talán egy kicsit bugyuta lett, de nem baj. A lényeg az, hogy szemléltessem ezt. A mondat pedig úgy hangzik, hogy Why did you make those cakes at home yesterday? Miért csináltad azokat a tortákat otthon tegnap? Ezen kívül még felírtam néhány kérdőmondatot, amelyben van kérdőszó is, vagy nincs, viszont az összes mondatrész nem szerepel benne. Where is the car? Hol van a kocsi? Which shirt do you like? Melyik tetszik? Does she feel better? Jobban érzi magát? Do you like them? Tetszenek neked? Szereted őket? Will you marry me? Hozzám jössz feleségül? Kérdeztétek, hogy mikor nem használunk segédigét az angol kérdőmondaton belül. Ez elég egyszerű. Akkor nem használunk segédigét, hogyha a kérdőszó a kérdés alanya. Például, who writes their songs? Ki írja dalaikat? Ilyen kérdőmondatokban, ahogy látjátok is a példamondatban, az ige mindig egyes szem harmadik személyű lesz, tehát jelen időben ugye ez végződést fog kapni. Felírtam még néhány példamondatot, amiben nem kell segédigét használni. What happened to you? Mi történt veled? How many people came to this class? Hány ember jött el erre az órára? Which bus goes to the airport? Melyik busz megy a reptérre? Which actor won the Oscar this year? Melyik színész nyerte az Oscart ez évben, vagy idén? Köszönöm, hogy végignézted és végighallgattad a videómat, remélem hasznosnak találtad. Ha maradt még kérdésed vagy bármilyen kérésed, akkor írj nyugodtan az e-mail címemre, valamint látogass el blog oldalamra és a nyelviskolám honlapjára, és az utóbbin találni fogsz, illetve feliratkozhatsz egy 12 hetes ingyenes tanulmányra, ami arról szól, hogy hogyan tanuljunk nyelveket. See you guys!